eltávolodik tőlem mindenkinek. Annyira jó, hogy ezt beraktam, mert elkülönnek baszom ki. Teljes tró. Jó. Úgy fizetnék nagyon már egy teljes körű brainrot szűrésre nálam. Én úgy kurvára... Jaj, hoppá. Tudod, hogy nem dobunk el? Rá fogok írni Lawsonra, hogy fizessen nekem havonta $1 millió, úgy, hogy megoldjuk, hogy én rácsatlakozok Culanda futama közben egy Discord szerves baszogatom itt Culandát. És kifizetne ezt Szétróztolod? Kifizetne ezt az egy... Nem, csak spammelni azt a kutyotát. Jó falling link, tininininintin. Jó falling. Én amúgy nem csinálok semmit, csak ordítanék a izébe a mikrofonba folyamat. Megállás nélkül. Ez kurva idegesítő De lehet. számos tenném a mikrofont, az így... Geci, volt egy olyan haverom, az is olyan volt a mikrofonja, és minden levegővételét hallottam. Kristóf? Ja tényleg? A másik. De nem olyan vészes amúgy. Ez tűrhető. Ja, egyszerűen felveszed az